A Sportliget a labdarúgó EB-hez hasonlóan az olimpia ideje alatt is várja majd a sportimádókat minden nap, hogy a sportnézés közösségi élménnyé is váljon. Kovács Sarolt, a világbajnok öttusázó is részt vett a Sportliget pénteki megnyitóján, melyet a szervezők az olimpiai nyitógála előttre időzítettek. Mint a fehérvári öttusázó elmondta, gyerekkora óta az olimpiára készül, már nagyon várja a kiutazást, addig is itthon készül, és egyáltalán nincs elkeseredve, hogy lemaradt a nyitógáláról. 4-5 nap előtte azért kint leszünk, 7-én utazunk ki, augusztus 7-én, úgyhogy remélem azért így is jó lesz. Az áron azért mindenféleképpen ott leszek, úgyhogy ez így egy vigasztal. A városvezetés köszönetét fejezte ki az Zichy-liget környékén élők eddig tanúsított türelméért, és remélik, hogy a londoni játékok ideje alatt is számíthatnak majd a lakók megértésére. Bebizonyosodott, hogy Székesfehérváron mennyire szeretik a sportot. Nagy sikere volt ennek a kezdeményezésnek már, amikor élettel töltöttük meg a ligetet a jégpálya kapcsán is, és a labdarúgó Európa-bajnokság kapcsán is. Itt egy közösségi élményben lehet részük, és együtt szurkolhatunk a magyaroknak. A Sportliga 12 négyzetméteres kivetítőjén nem csak az olimpiát, hanem minden jelentősebb sporteseményt, így például a Forma 1-es magyar nagydíjat is közvetítik majd. A létesítményben 6-700 főt tudnak kényelmesen leültetni, de például a labdarúgó Európa-bajnokság döntőjét csaknem 1100 néző izgult a végig.